Legyél a cimborám! Kézműves foglalkozásokkal kísért, interaktív, verses, zenés összeállítás óvodásoknak és kisiskolásoknak, gyerekeknek és gyereklelkű felnőtteknek. Előadják a Cimbora Duó, Korheci Mola és Juhász Csaba. Hol volt, hol nem volt, volt egy cimborám, várt, mindig várt, szóval várt rám. Cim, cimbora, cim, cimbora, cim, cimbora, cim, cimbora. Jött, sétáltunk, szél fújt, elváltunk, nincs már cimborám, nincs már cimborám. Legyél a cimborám! A műsor a 40 éves Cimbora című televíziós műsor hangulatát idézi. Cimbora,